Sziasztok, Dani vagyok. Sziasztok, Patrik vagyok. Ő pedig Ricsi. És ez itt a Bro. Are you listening? Sziasztok, egy ideje nem találkoztunk, eljött az ideje egy újabb Szelna Paprika Challenge-nek. Hát miután elvégeztük az első kísérletet, azután jöttek a szájkarat és volumenek, hogy ők egyet, kettőt, hármat is megcsinálnak. Ricsi bevállalt hármat is, meglátjuk, hogy sikerülni fog-e neki. Nem. Szerintem se, de megpróbáljuk. Én ekkora vagyok, bevállalós gyerek. Hát jó étvágyat. Köszi. Kapkod a gyerek. Mit érzel? Hát ez nagyon jó, nagyon élvezem. Az egészet. Várj, el kell rágni. Csumáig. Te tudod? Úgy, hogy te bekapod egybe, az nem evés. Nem is mi a kiszáradt, vagy mi? Még a szárát is megeszed? Látod? Mindenben. Hát nem pazarlunk. Kicsit meleg van. Nyissuk ablakot, vagy bekapcsoljuk a klímát? Ez finom volt, jöhet következő. Az igen. Az igen. Ez ott a magja. Azt is edd meg. Meg hát. Hozzak egy negyediket? Hozd ide a csomagot. Eddig nyeri, mint kacsa nokedit. Meglátjuk. Mennyit kérsz még pluszba? Most már Repetálnak? nem őszinte a mosolyom. Ja, jó. Már nekem is melegen van, pedig csak nézem. Patrik egyet? Persze. Te nem csináltad. Nem vagyok én hülye. Hallod? Hú, hallod? Ez jobb, mint a pálinka. Még a szagától is. Toljam az utolsót Tényleg is. most már. Sírás lesz, úgy érzem, sírás lesz. De hát az nem aki utoljára nevet. Én. Finom? Isteni. Hallod? Anyukám főztje jut eszembe. Akkor az. Nem kóstolnak meg egyszer a paprikás gulyásra most. Az biztos. Legközelebb csinálna egy gulyást. De csak paprika legyen, mert nem kolbász. Hát De szerintem csak te fogsz. csabai. De csak csabai. Szerintem te fogsz most egy gulyást dobni. Na? Hallod, ez már ribbon a nyelvem. Gyöngyözik a homlokod. De azért, mert meleg van. Nyár közepe. Július van. Hűha. Na? Ezt én így magamnál tartom, ha nem Szerintem probléma. is. Legyen viccesebb. Hát, hogy csak rosszam. Utána kellett volna olvasni. Na? Na mi van? Most pofázz, Jóska gyerek. Inkább eszek. Szárát is. Ez egy harit. Dehogy is. Már Úgy kinézed a számból. Éhes a gyerek. Nagyot hallok, mert éppen eszem. Most mi annak a szarra, mert nem kell? Most mindjárt hallod, tedd meg te. 3. Még valami? Egyet, még azt mondtad, Még hogy várj, az egész várj. zacskót, az előbb az egész zacskót követelted. Ülepedjen. Ülepedjen. Na milyen? Hát levegő az nem jön. Hát venni kell. Jövőre vicces. Valami neked remeg az állad, testvérem. Nem csak az állam. De akkor nagyon, akkor Ezzel nagyon. a kézzel lettem, lehet, hogy ezzel nem kéne szemet törni. De, az még viccesebb lesz. Nem dobom be a törülközőn. Hát az a negyedik, az még rád vár, testvérem. Legyen. Az van, hát csillapodik. Hát akkor... Akkor már 4, hát Na. akkor már menjen. 3-ról volt szó, gyerekek. Nézd már meg az már ezt. külön Nézd meg gázsi, ezt. hogyha Nézd meg négyet. ezt. Most ez mi? Fia, akkora, mint a karod. Ja, várjál, azt mondom, célna szálló ki a pólódból, de nem. Hú, azért... Nem, köszönöm. 3. Kis tejet kérhetek? Tegyük hozzá, a legutóbbi kibontás óta biztos sokat száradt. Vesztett Igen. a erejéből. Kicsit remegek. Hallod, ez mély darabos? Hát mert Te tettél bele? mindenképpen hányás Tettél bele paprikát? Nem tettem. Akkor majd én teszem. Van benne van piros dél, tényleg. Mi a faszom az? Te én úgy szeretlek. Lik! See me rolling, they hating, patrolling.
calling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding. Úristen! Hát ettől nem lett erősebb. Nem lett? Nem. Hát akkor elbukott a mocskos kis tervem. Akkor már nem, akkor ne egyáltalán többen. Dehogy, de most már megiszom. Bajszos népünk győzik. És ez itt a reklám helye. Az én nevem a Kasszás Erzsi. 3 úgy leküldtél, és tényleg nem megy le a másik 2. Figyelj arra, hogy mellettem a Patrik egytől elsírta magát. Na jó, igazából bevalljuk. Mi mind színészek vagyunk. Még így Egyéb is. még meg Mondom, kell. itt még enni kéne amúgy. Most Szerintem én... nem elég meleg a helyzet. Szerintem is. Most mi mondod? Közelebb bújjak. Figyelj, látsz, 68-as paprikád nincsen, tudod, ez a te megcsinálod és én jövök egyet. Hát azért ez respekt. Hát igen. Bár azért megjegyzem, így remeg az emberünk. Jó, visszavonom, nem szájkaratés. Köszönöm. Vagy de szájkaratés, de nem volumen gyerek. Amikor hozzák a nyugdíjat. Keze. Már régen volt feles. Ezek az elvonási tünetek egyébként, tehát enni kéne még szerintem. Nem, ennyi elég volt. Biztos? Hát akinek nincsen pinája, Na muszáj, mutasd meg, hogy neked van. Na, gyerünk, nekem akkora van, én minden nap mosom. Egyél. Nekem akkora pinám, hogy nekem már nem kell enni. Ezt a kicsit edd meg. Ezt a kicsit. Ja, azt a Ezt a kicsit. kicsit. Nem mondom, hogy Na, pinám van. hallod? Itt. Majd feldugom a pinámba. Most nem kádat? Akkor fel most. Milyen kádat? A punikádat. De nem mondom. Majd én beledugom Ne, a pinámba, aztán ennél az hazamegyek. asztalnál már ketten ettek. Ketten Várjál, megmérettek. értem, te meg valamit játszottál. Igaz, én színész vagyok. Na, gyere. Hát akkor Patrik, figyelj, van egy ajánlatom számodra. Bróháború. Már előttük, nem jó, nem jó. Van egy ajánlatom, hogyha megeszed ezt, akkor én is megeszed. megeszek egyet. Még egyszer? Áj, nem akarok még egyszer. Patrik, a pinád van? Nincs ki a szád. Ne. Most már letolom. Hát tudod, a saját torkodom, baszki. Figyelj, nem, ez nem újja. Ez már egy... Normális. Ez már csí. Most miért mondod? Anyukám tanítottam. Így van. Szerintem ennyi volt. Ne csináld már, most beleket félbe hagyod ember, hát máshol éheznek. Nem tudom, anyukát sose panaszkodott. Api. Júj! Júj! Jaj. Most kajak. Na, nem kellett volna ezt a neviket? Ez amúgy... Figyelj, hallod, a jobból mindig keveset adnak. Ő nem Várj, az jól néz ki. Na, Danikám? Patrik, ha Patrik beleszik, én beleszek. Na, Nem, hát én már ettem bele, hát Ja, ha dehogy. Patriknak pinája van, most én nem tehetek. De, legjobb védekezés a támadás. És te támadsz engem. Innen, csak te nem. Nikó is van még abból a paprikás tejből? A paprikás te. Ez mind az enyém? Akkor jó. Hát de meg kell törni. Téged is. Ez bolond ez a gyerek. Mindenki rám mutogat, bazd meg. Azt a kurva életbe. Olyat fogsz te fosni, amiért 6 múra közül egyszerre. Köszönöm. Meg se nyomott? Mit érzel amúgy most így? Fú, kicsit zsibbad az arcom. A homlokomat nem érzem. Az orrom az így folyik, mint állat és ég. Ezen kívül meg a... Nem tudom összecsukni a számat, mert hogy ha összeérnek, akkor ég. Testvérem, akkor harap Palacsintát. bele, és akkor összemérjük, hogy kinek mekkora fasza van. Ha te is, akkor én Nem, is. én nem akarom. Nem. Becsület szavamra mondom. Adod. Ha te is, akkor én is. Te alatt valaki összerajzolta a kezedet. Na, akkor itt most, országvilág előtt Belém áll a Mónika. gyerek. Országvilág előtt Mónika. Ha ennek a gyereknek kolbász van a lába között, akkor most megeszik egy ilyen paprikát. Egy harapást és a másik harapás a tiéd. Mert ti osztoztok. A kolbászából, aztán meg a paprikából is. Hogyha, Nem tudom, ki mondtatta itt magát. ha van, De ha figyelj, van kolbász, akkor megeszi. És akkor ez most itt már Lengyel Patrik becsületéről szól. Felezünk? feleztek. Már Nem, nagyon beszél. egy. Én Mi nem, egy-egy? nem felezek, baszki, nem fogod odaadni a Egy herpest. tányérból leszünk, mint két szerelmes. Cicám fog meg. Egy-egy. Azért, látod, Egy-egy, hozzá Patrik. ér. Na jó. Vol 2. Ha megcsinálod, akkor én is. Hát Dick, hát nem hiszem. Csajokkal is hívattok, én szóltam meg De aztán te. tesi, hát azt hallod?
Fél munka? Rág meg rendesen. Nehogy lenyelt hamar, mert akkor semmi ereje. Nem mondod, nagyon. És ha azt mondom, hogy nem, akkor mi történik? Hát akkor egy életre csalódunk veled, és ez kikerül az internetre. és Edem, ízemel megint csokol. Ekkora pinám van, belemondtam. Alázatok meg jobban. így- Ja, már megint meghaltál? Hallod, Geci, a legolcsóbb trükk, érted? Te kimész a diszkóba verekedni, amikor cigit kérnek tőled? Csak mondom, hallod, amikor elmész bulizni, ezt valaki szúrogat, tudod? És akkor mondja, hogy ki akarok békülni, meg gyere, elszívunk egy szál cigit, akkor ne menjél ki velem, mert akkor rábaszol. Te hallod, ne röhögjél Van ez már így? vele. Hallod, itt a törcsi, gyorsan adnál oda neki, mert nem tud viselkedni. Hallod, Patrik, akasz föl magad rá szerintem. De hallod, kezdesz elszólni, mint a Ebbe belemásztál. Hadd úgy nézel ki, mint a Trónok harcában a Joffrey, amikor megmérgezték. Nem mondod. Vedd le a szemüveget, mutasd bele! Rendes vörös a csávó szeme. Joffrey király. Nemrég engem egy rókához hasonlítottak. Most már tudjuk, hogy nem azért, mert 30 centis vérjeles van. Tény. Hallod, tesi? Ha megeszed, eszek veled egyet. Esküszöm, kettő jegyet már adok. De tényleg, azt már halálkomolyan mondom. Persze, ez a második vödör. Azt most a csibész becsületemre esküszöm. De te megetted. Have you ever felt Are you listening? Na, amúgy... Zárjuk le a dolgot. Dani ekkora. És ennyi. Láttátok, hogy Vannak szájkaratéskok, akik... nem volumen, igazi Die Hard. Innentől McLean-nek fogjuk szólítani. Szerintem ennyi. Ennyi. Szerintem is itt kijött, hogy kinek mekkora pinája van, meg ki mekkora fasz. Döntse el mindenki, hogy ki melyik táborba tartozik. Iratkozzatok fel a csatornánkra, legyetek a bróink, kövessetek minket Facebookon, meg Instagramon is. Lájkoljátok a videót. Szevasztok! Sziasztok!